Kiváló a vízminőség Mályi és Muhi fürdőhelyein, a Népegészségügyi Hatóság folyamatosan ellenőrzi a nyilvántartott természetes fürdővizek vízminőségét és a strandok közegészségügyi megfelelőségét. A nyitvatartási szezon alatt helyszíni szemlével és laboratóriumi vizsgálatokkal állapítják meg a fürdővizek minőségét. A Miskolc közeli tavak a legutolsó 4 fürdési idény összesített eredményei alapján a legmagasabb, vagyis kiváló minősítést kaptak. A nyári hőségben sokan választják a természetes fürdővizek partjait pihenés, sportolás, hűsölés céljából. A Mályi és a Muhi tavaknál idén is kiváló vízminősítéssel vette kezdetét a szezon. Az idényt megelőző vizsgálatok során ugyanis nem találtak problémát a víz minőségében, valamint az üzemeltető is gondoskodik a közegészségügyi, biztonsági és egészségügyi előírásokról. Ez az elmúlt időszakban sem változott. Jelenleg megfelelő a fürdővizek minősége. A fürdési szezon ismeretében, jogszabályát előtt gyakorisággal ellenőrzi a hatóság és az üzemeltető a fürdővíznek a biológiai, mikrobiológiai paramétereit, és amennyiben ez egy bizonyos határértéket meghaladna, akkor mind az üzemeltető, mind a hatóság gondoskodik arról, hogy a fürdési tilalom bevezetése kerüljön. Ez azonban a Miskolc környéki tavakra nem jellemző. A nyilvántartott természetes fürdővizek vízminőségét és a strandok közegészségügyi megfelelőségét a nyitvatartási szezon ideje alatt a Népegészségügyi Hatóság folyamatosan ellenőrzi. Emellett a természetes fürdővizek minőségi értékelési eredményeit minden évben megküldi az Európai Bizottság részére, amely alapján rangsorolják a természetes fürdővizeket. Utóbbi 4 év alapján minősítésre kerülnek ezek a fürdővizek, azért 4 év, mert tendenciákat is vizsgálja ilyenkor a hatóság, és az elmúlt 4 év összes laboratóriumi eredménye alapján születik egy minősítés. A Borsod-Abaj-Zemplén vármegyei természetes fürdőink, így a Miskolc környékiek is kiváló vagy jó minősítést kaptak az elmúlt évek eredményei alapján. Asztalos Ágnes elmondta, érdemes tájékozódni a természetes vizek minőségéről és arról, melyek azok a helyszínek, például bányatavak, amelyek nem kerültek bevizsgálásra. Ezek ugyanis különböző veszélyeket rejthetnek magukban. A fürdőzők a természetes fürdővizek minőségéről az adott strand helyszínén a kormányhivatal, illetve a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ honlapján tájékozódhatnak.